Szombaton már javában zajlottak a különböző sportok. Itt éppen az asztali teniszezők versenyeznek. Nekik a Szuhaj Sportcentrum kisterme adott lehetőséget a versengésre. Miskolcról, Szombathelyről, Székesfehérvárról, Dombóvárról, Zalaegerszegről, Szolnokról érkeztek versenyzők, akik egyéni mérkőzéseket játszanak két nyert szetre, mondta Kocsis Károly. Rövidítettük egy kicsit a mérkőzéseket, mert a hivatalos meccseken három szettet kell nyerni, itt két nyert szetre játszanak a játékosok, és csoportmérkőzések vannak, egyenes kiesés lesz utána, és meg lesz az első hat helyezés majd a egyenes kieséssel. Mindenki szabadon jelentkezhetett a különböző városokból, helyekről, ahonnan jöttek. Elég probléma ez, mert van, aki jelentkezett két-három helyre, és ilyenkor az ember keresi a játékost, én most dárcozok, én most petángozok, úgyhogy sajnos elég nehéz a lebonyolítás. 10 hölgy jelentkezett, és 22 férfi versenyző nevezett, úgyhogy jó kis verseny ez létszámban. A Székesfehérvári Szívegyesülettől érkezett Komjáti György. A szervezet elnöke azt mondta, több sportágban is részt vesznek tagjaik. Náluk a kispályás foci után az asztali tenisz következett. Többen járunk rendszeresen hetente egyszer asztali teniszezni, a rendszeres gyógytornákon kívül, és hát eddig elég sikeresen részt vettünk ezeken a tornákon. Most elég jó, most éppen nem sikerült a párosításunk, de nagyon szeretjük. Én úgy gondolom, hogy a rehabilitációba beletartozik az asztali tenisz, ami nagyon sokat segít nekünk a úgymond az állóképességbe, és kiegészíti ezt a gyógytornán végzett mozgást. 8-10 járunk pluszban egy héten, úgyhogy ez a rendszeres mozgás, ez nagyon jó, úgymond az emberkéknek. Igénylik is, tehát egy nyári szünet után nagyon nehéz nem játszani, nem tornázni, mert már nagyon várják az emberek. Szeptembertől kezdjük, és Székesfehérváron elég nagy létszámmal működik ez a 2x2 óra. Van röplabda csapatunk is, nagyon sok sportágban azért részt veszünk, aktívak a székesfehérváriak. Én akkor kezdtem el, amikor még a másik egyesület volt, és akkor Szabó Péter volt az elnök, és ő invitált be, mert volt egy sztentelésem. Úgymond akkor megmentettek Fehérváron, és én úgy gondoltam, hogy amikor ott megszűnt az egyesület, akkor én akkor vállaltam el ezt az elnökséget, hogy valamit visszaadjak itt azért a segítségért, jóért, amit én kaptam így az orvosoktól. Tehát sokat számított ez, és ez volt 13-14 éve már, és azóta a rendszeres torna bebizonyította, hogy igenis lehet, tehát lehet élni. Van élet a sztentelések után. A kosárlabda csarnokban a szívklubosok büntetődobásai után fiatal utánpótlás játékosok gyakorolhattak, edzhettek, azonban fő feladatuk a segítségnyújtás volt az idősek sportja alkalmával. Asztalos Ádám már óvodás korától kezdve kosarazik, első-második osztályos korában már leigazolt amatőr játékos volt, 6 éve játszik. Mi azért vagyunk itt, hogy segítsük labdaszedők, és amikor nincs itt senki, akkor itt a fiúkkal dobálunk. Az én kosarazok is, igen, U14-as vagyok, itt ők itt hát a csapattársaim, és igen, egy szeretet nem cserélném le. A dombóvári Szigeterdőben petánkosok mérkőztek meg egymással. Ezt azért választottam, mert egyesületi tag vagyok, szeretek sportolni, mindenbe szeretek részt venni, szeretem a közösséget, és valami sportolói múltam is van, és akkor elég sikeresen végeztem ezeket a versenyeket. Évente van többször ilyen versenyünk különböző egyesületekkel, és ezért szeretem. A petánk játék az eredetileg ugye tengerparti, francia-spanyol eredetű játék. A homokos tengerparton játszák golyókkal, és az a játéknak a lényege, hogy van egy pici labda, és akkor három másik nehezebb fémlabdával úgy dobnak, hogy a kislabdához minél közelebb kerüljön.
Mi ezt megváltoztattuk, ugye helyi viszonyoknak megfelelően. Ezt a játékot ma úgy játszuk, hogy három próbát dobnak a versenyzők, majd három értékelt dobást. Mind a három dobást mi lemérjük, és egy átlagot számítunk. Az nyer, akinek az értéke a legkisebb a három labdából viszonyítva. A sportoláson kívül fakultatív programok is várták a szívklub egyesületek tagjait, így múzeumlátogatás, gyalogtúra, helytörténeti túra is szerepelt a napközbeni programok sorában.